Jó ideje nem jelentkeztem újabb videóval, viszont ez idő alatt rengeteget változott a terepasztalon. Jelentős fejlesztések történtek a digitális autózás terén. Volt egy Car System pályám, amit átépítettem most CarMotion kompatibilisre. Ez azt jelenti, ugye amúgy is mentek volna rajta a CarMotion-os autók, de ez azt jelenti, hogy digitálisan tudom vezérelni az összes autót infravárosi jeladókkal. Itt látható például egy út mentén. Minden szakaszban van read érzékelő, itt, vagy ott. És akkor beépítésre került egy ilyen útválasztó, ami egy kitérőt építettem, egy induktív töltőnek, ez itt van. És az egész megjelenik train controllerben is. Ezt mindjárt mutatom. Itt a már ismert vasúti pálya, és megrajzoltam az úthálózatot is. Itt van két CarMotion-os autó, ami digitálisan működik, és szakaszokra van bontva az útvonal. Ez a két blokk, ez még nem készült el, többi már igen. Ugye itt van a rendes út, az a félálló hely, ahol lehet tölteni, és a töltésnél lehet kapcsolni, hogy töltés történjen, vagy továbbhaladás, illetve az autót, ami rááll töltőre, azt kikapcsolja, vagy bekapcsolja. Azt is lehet irányítani itt. Kapcsoljuk be az autókat. Mutatom. Látható, hogy útvonalat lefoglalják, és jelzi a train control, hogy melyik hol tartózkodik. Működik ilyen szempontból. Ugye érkezik a daruskocsi a töltőre. Amíg tölt, addig balra indexel. Most elindítom, most jobbra indexel, ezt magától csinálja. Ennek van többfajta hangfunkciója, van motorhang, lehet dudálni, szirénázni. Lekapcsolom a szirénát például, dudát. Lehet vészvillogót bekapcsolni, és még a vészvillogó. Lehet reflektorozni. Honnan látszik, hogy hátulról nézzük. Jobbra-balra index, meg a index kikapcsolás. Ez sima fényszóró. Ezek a lehetőségek állnak rendelkezésre. És ezt lekapcsolom. Jobban halljuk a másikat, megközeledik. Igen, ráállt a töltőre, és lehetséges a kikapcsolás. Szépen kikapcsolja a motort, és megkapcsolja a lámpát.
Hát ezt szerettem volna megmutatni. Természetesen majd az út az vissza lesz festve aszfalt szürkére. Egyelőre még a tesztelés előtt nem festettem be, hogy ha valahol valami vételi probléma van, akkor ezt még ebben az állapotban tudjam korrigálni. Köszönöm a figyelmet!